Na, rajta. Boci, boci, tarka, se füle, se farka, oda megyünk nyarni, kapni. Dávid megfázott, partunk neki a drágot, nem akarta felvenni, harisnyába kellett lenni. Betű, te is. És a harmadik verszak? Én ezt nem tudom. Én sem. Azért, hogy ti tudjátok. És fenn. Fényes nap, ketek alatt a kutyáim beszartak. Nagyon jó. Na, duett. Még valami? Táncoljatok. Jó. Sándor Péter, jó reggelt! Bár, de amúgy nem is repikek. Nem baj, de... Te színpadra szerettél. Én akkor nem röhögtem, amúgy mondtam. Gyere ki a népnek, ukurikú. Mutasd már, mennyire gázán nézek ki. Még valami? De most nem beszélgetünk! Dehogy nem. Ez a felvétel szigorúan csak üvegezés közben zajlott le. Tehát, hogy nem csináltam volna meg, megerőszakoltak volna. Ne higgyék rám, hogy ilyen hülye vagyok. Ez csak játék.